Köszöntöm nézőinket, önök a Tolnatáj Televízió híradóját látják, Gulyás Anita vagyok, főbb témáink néhány mondatban. Légimentő bázist adtak át Szekszárdon. Mintegy 30 ezer fővel nőtt a 15 percen belül elérhető lakosság száma. Igazgatási szünet, korlátozottan lesznek elérhetőek a polgármesteri hivatal munkatársai. Lézerlövész verseny Szekszárdon. Két iskola versenyzői mérték összetudásukat. Karöltve karácsonykor is. 10 családnak adományoztak nagyértékű élelmiszercsomagot a csoport tagjai. Mintegy 30 ezer fővel és 1300 négyzetkilométerrel nőtt a 15 percen belül elérhető terület azzal, hogy Pécsről Szekszárdra került a légimentőbázis. A megyei jogú város 2007-ben már biztosított egy 4400 négyzetméteres telket a megépítéséhez. A Tolnai megyeszékhelyi ipari parkjában elkészült bázist ünnepélyesen Rétvári Bence, a belügyminisztérium parlamenti államtitkára, és Csató Gábor, az országos mentőszolgálat főigazgatója avatta fel. Éppen az új szekszárdi telephelyére száll le a mentőhelikopter, ugyanis kedden átadták a mintegy 650 millió forintból épült légimentőbázist a Tolnai megyeszékhelyen. Gyurkovics János, Szekszárd alpolgármestere elmondta, hogy a 15 éve húzódó ügy végre rendeződött. Ezt az önkormányzat már a terület kijelölést 2007-ben megtette, azóta eltelt 15 év, több engedélyre volt szükség a kivitelezések során, de nagyon örömteli pillanat ez a mai nap, hogy most már akkor itt parkol a helikopter, és hát gyakorlatilag innen látja el a szolgálatot. A Pécs-Pogányi bázis Szekszárdra való költözésével megnövekedett az ellátási terület Magyarországon belül, vagyis a 15 perc alatt elérhető lakosság száma mintegy 30 ezer fővel, az ugyanennyi idő alatt elérhető terület nagysága pedig 1300 négyzetkilométerrel nőtt. A tavaly évben mintegy 3200 esetben segítettek a légimentő bajtársai bajba jutottaknak. Ez nagyjából azt jelenti a Pécs-Pogány esetében, amit most éppen kiváltunk ezzel a bázissal, hogy mintegy 460 eset az, ami már idén is gyakorlatilag erre a területre jutott, ami majd 1000 lefölszállást jelent. Ez azt jelenti, hogy majd 500 betegnek tudtunk így segítséget nyújtani. Ez több száz repültórát jelent. Én bízom benne, hogy ezzel még hatékonyabb tud lenni a mentés. Rétvári Bence, a belügyminisztérium parlamenti államtitkára az eseményen hangsúlyozta, hogy az ország korábban nem állt a saját lábán a légimentés terén, ugyanis a mentőhelikoptereket egy külföldi cégtől bérelték. A rendszer azonban néhány évvel ezelőtt átalakult. A rendőrség és a mentőszolgálat együttműködésében magyar tulajdonú mentőhelikopterekkel, magyar háttérsegítséggel és nyilván magyar mentés irányítással együtt valósuljon meg Magyarországon a légimentés. Így tudunk 7 bázisról 9 mentőhelikopterrel segíteni a bajba jutottaknak a segítségére. Rétvári Bence hozzátette, hogy az elmúlt években a kormány a mentőszolgálat költségvetését több mint kétszeresére növelte, annak érdekében, hogy a mentés jól működő legyen Magyarországon, és az eddigi visszajelzések azt mutatják, hogy az egészségügy ezen területe rendkívül eredményes. Terelő vadászatot tartanak szerdán reggel 8 órától Szekszárd határában és a külterületi városrészeken található erdőkben. A munkában résztvevő szakemberek felhívják a helyiek figyelmét, hogy ne rémüljenek meg, ha fegyverropogást hallanak, és lehetőség szerint ne engedjék szabadon a házi állataikat. A vadászatra azért van szükség, mert az utóbbi időszakban elszaporodtak a vadkárok a Tolnai megyeszékhelyen, ezért indokolttá vált az állomány ritkítása. Hanghatásra várhatóan a Kálvária tető és a Nagybödő felett, valamint a Csacska tető és a Rövidvölgy térségében kell számítani. Kanyarban sodródott ki egy autó Pörbölynél, majd egy szemben haladónak csapódott. A sofőr valószínűleg túl gyorsan vezetett, ezért történhetett a baleset. A vétlen vezető könnyebben sérült meg. Dombováron pedig busz okozott balesetet, mert a sofőr egy oszlopnak kanyarodott. Ott senki nem sérült meg. A rendőrség minden közlekedőt arra kér, legyenek tekintettel a megváltozott téli viszonyokra, és vezessenek óvatosan.
Megváltozik az ügyfélfogadás rendje a szekszárdi polgármesteri hivatalban január 8-áig. Az intézkedés célja, hogy spóroljanak a gáz- és villanyszámlákon. A legfontosabb módosítások a szociális és az anyakönyvi osztályok működésével kapcsolatosak. December 22-e csütörtök és április 15-e között lesz érvényben az igazgatási szünet a szekszárdi polgármesteri hivatalban. A módszer nem új keletű. Az állami fenntartású ügyfélszolgálatokon már évek óta leállnak ilyenkor. Most a Tolnai megyeszékhelyen az energiaárak emelkedése miatt döntöttek így. Ez azt jelenti, hogy az ügyfélfogadás rendje változik az érintett időszakban. Az ügyfélfogadása az igazgatási szünetben a szociális osztálynak december 28-án szerdán és január 4-én szintén szerdán délelőtt 8-tól 12 óráig tudják fogadni az állampolgárokat, a rászorulókat, de nyilván az új telephelyükön a Bezerédi utca 2 szám alatt. Valamint anyakönyvi ügyeket lehet majd ebben az időszakban korlátozottan intézni. Ez azt jelenti, hogy a kórház, valamint a kegyeleti szolgáltatók munkatársai a születési és a halálozási adminisztrációt elvégezhetik, de például polgári esküvőre január 8-áig nem lesz lehetőség. Szeretném még felhívni a Szekszárd város lakosságának figyelmét arra, hogy a közgyűlés arról is döntött, hogy a fűtési szezon ideje alatt, tehát december 1-től április 15-ig pénteki napokon a hivatal zárva tart. Tehát akkor sem ügyfélfogadás, sem az ajtó zárva lesz, tehát nem is tudnak bejönni a hivatalba. Kérem, legyenek figyelemmel. Az igazgatási szünet tehát január 8-áig tart majd, április közepéig pedig péntekenként zárva lesz a szekszárdi polgármesteri hivatal az energiatakarékosság érdekében. Több mint 5000 új koronavírus fertőzöttet regisztráltak Magyarországon a múlt héten. A kormányzati tájékoztatási portál adatai szerint jelenleg 1124 beteget ápolnak kórházban, közülük 24-en vannak lélegeztetőgépen. A szakértők azt mondják, a betegség továbbra is a beoltatlanokat veszélyezteti a leginkább. A megerősítő oltás pedig mindenkinek ajánlott, aki a 4 hónapnál régebben kapta meg az előző vakcinát. Hónapok óta elérhető új típusú Omikron elleni készítmény is, ami egyadagos. Állatmenhelynek gyűjtöttek a paksi Bezerédi általános iskola diákjai. A gyerekek a Segíts, hogy élhessünk állatvédő alapítványt támogatták a felajánlásokkal. Az elede már el is jutott a négylábúakhoz. Az oktatási intézmény így kívánt segíteni a menhelyen élő állatoknak. Első alkalommal hagyományteremtő szándékkal szervezett lézerlövész versenyt a Tolna megyei szakképzési centrumhoz tartozó Ady Endre Technikum és Kollégium Szekszárdon. Ezúttal két iskolából összesen 12 diák mérte össze tudását a rendezvényen. 10 értékel, följük a lapra, lenullázzuk és megint lézerlövészre. 1 perc van egy lövésre. A szabályok gyors ismertetését követően már kezdődhetett is a verseny. A Tolna megyei szakképzési centrumhoz tartozó Ady Endre Technikum és Kollégiumban lézerlövészetben mérték össze tudásukat a diákok. A honvédelmi szakon tanuló Balázs Botond elsősorban a családi hagyományokat szeretné továbbvinni, katonai pályára készül. Azért indultam a versenyen, mert azt mondták, hogy jó buli és bizonyítani is szeretnék. Az intézményben első alkalommal hagyományteremtő szándékkal rendezték meg a rendhagyó versenyt. Ezúttal a Déli Agrárszakképzési Centrum Csapó Dániel mezőgazdasági technikum és szakképző iskola rendésztanulóival mérkőztek meg az Ady diákjai. A megmérettetés 2 versenyszámot foglalt magába. Az egyik során a versenyzők nyílt irányzékú lézerpuskával 10 méterre lévő célra adtak le 2x5 lövést. Ezt követően pedig egy szituációs lőgyakorlatot kellett teljesíteniük. Azért és választottuk a lézerpuskát, mert mégis egy olyan fegyver, ami teljesen jól tudja imitálni magát a lövést, a lövésztechnikát, illetve magára a gyakorlásos versenyzésre is teljesen alkalmas, illetve biztonságos módon lehet megteremteni azokat a körülményeket, amik a versenyzésre szükségesek. Nagyon jó gyakorlás és nagyon jó megmérettetés, és azt gondolom, hogy izgalmas lesz mind a két résztvevőnek, mind a 4 csapatnak. Összesen 12 diák indult a megmérettetésen. Az igazgató hozzátette, hogy jövőre már nem csak lézer,
hanem légpuskával is szeretnék versenyeztetni a fiatalokat az iskolához tartozó lőtéren. Az idén az asszály, az input anyagok és a takarmány árának drasztikus emelkedése komoly nehézségek elé állította az állattartókat, ezért a többletköltségek okozta terhek mérséklésére az állatjóléti támogatások keretében még 2022-ben majdnem 7,2 milliárd forintot fizettek ki a sertés és baromfi ágazat érintett szereplőinek, jelentette be keddi közleményében az Agrárminisztérium. Az állatjóléti támogatások célja, hogy a sertés és a baromfi ágazatban az uniós állatjóléti előírásokon túlmutató többletkötelezettség vállalásból eredő költségeket ellentételezzék az állattartók számára. A Magyar Államkincstár a napokban több mint 2100 kérelem alapján teljesített kifizetéseket ismertette a szaktárca. 10 családon segített idén karácsonykor a karöltve Szekszárdért csoport nagy mennyiségű tartós élelmiszercsomaggal, de a sok beérkezett adománynak köszönhetően játékot és édességet is tudtak vinni a több mint 20 gyermeknek. Az ajándékok szétosztásában a Mikulás segítette a csoport tagjait. A Mikulással együtt lepték meg a családokat a karöltve Szekszárdért csoport tagjai, hogy átadják karácsonyi ajándékaikat. Bár egész évben igyekeznek támogatni a nehéz sorsú családokat, mégis az egyik legnagyobb adományozást ilyenkor tartják. Idén nagyon izgalmas volt a gyűjtés, két ponton is gyűjtöttünk, és nagy izgalommal vártuk az adományokat. Félelemmel is vártuk őket, megmondom őszintén, mert ugye tudjuk, hogy most mindenki nehezebb helyzetben van, ugye a kialakult gazdasági helyzet miatt, és igazából nem tudtuk, hogy mire számíthatunk. Nem vásárlásra buzdították az embereket, hanem hogy nézzenek szét a kamrájukban, és ha valamiből több van, akkor abból adakozzanak. És bár nehezen indult be az adományozás, végül sok tartós élelmiszer gyűlt össze. De édességet és némi játékot is tudtak a gyerekeknek adni december 17-én a Mikulás segítségével. Nem tudtunk olyan volumenű csomagokat összeállítani, mint tavaly, hogy tavaly óriási csomagokat vittünk, de így is 10 családnak tudtunk vinni nagyon-nagyon szép csomagokat, tehát tényleg nagy csomagokat, mindenből jutott a családoknak, mert nekünk mindig az a célunk, hogy ne pici csomagokat adjunk karácsonykor, tehát 1 kiló liszt, 1 kiló cukor, 1 darab olaj, az egy jó dolog, de ahol sok gyerek van, az csak kiegészítés tud lenni. Idén 10 olyan családot leptek meg az adományokkal, akik eddig még nem kaptak. Szekszárdot járva nagy feltűnést keltettek a Mikulással, többen az utcáról is oda mentek a nagyszakállóhoz, és egy versért vagy énekért cserébe ők is kaptak egy kis édességet. Hozzád várunk rá, kedves öreg télapó! És voltak olyan családok, akik az erkéről integettek le, gyorsan lefutottak a gyerekekkel, de tinédzserek is voltak, akik lejöttek és énekeltek a télapónak. Aztán voltak kisebb korú gyerekek, akik már énekelve és verset regélve rohantak oda a télapóhoz. Úgyhogy nagyon megható volt. Mindenki nagyon örült az ajándéknak, és nem számítottak ekkora csomagokra. A karöltve Szekszárdért csoport nem csak karácsonykor, hanem egész évben támogatja a környéken élő nehéz sorsú családokat, de ilyenkor különösen fontosnak tartják, hogy a karácsonyi csoda oda is beköltözhessen, ahol nehezebben hisznek benne. Regionális híreink következnek. Adománygyűjtő süti vásár a NAV-nál. A pécsi Éltes Egymi autista csoportját támogatja az adóhivatal. Új eszközök, több millió forint értékben nyertek pályázatot a tűzoltók. Egykori válogatottak, NB1-es és NB2-es játékosok, labdarúgó ikonok léptek pályára Pécsen. A pécsi Éltes Egymi autista csoportját lepték meg a Nemzeti Adó és Vámhivatal munkatársai. Az intézmény részére 223.500 forintot adományozott az adóhivatal, amely a Baranyai Igazgatóságon megrendezett adománygyűjtő sütivásáron gyűlt össze. Az összegből készségfejlesztő játékokat és a mindennapi oktatáshoz szükséges eszközöket vásárolják meg a pedagógusok. Karácsony ünnepén minden volt jó.
gyertyaim. A pécsi Éltes Mátyás általános iskola egyik tanulója készült egy karácsonyi dallal a Nemzeti Adó és Vámhivatal munkatársainak. Nem véletlenül, hiszen a NAV ajándékkal érkezett az intézménybe, a Hajnóci utcai épületbe. Itt elsősorban autizmussal élő gyerekeket látunk el. 6 éves kortól 23 éves korig vannak itt a gyerekek, és az általános iskolai tanterv, általános iskola elvégzése után akkor mennek a készségfejlesztő iskolába, vagy aki tud, az az integrációba folytatja a tanulmányait. Számukra adták át az adományt a NAV Baranyai igazgatóságának munkatársai. 2 év kihagyás után ugyanis újra megrendezték az adománygyűjtősüti vásárt, ahol 223.500 forint gyűlt össze. Az adóhivatalban dolgozók által készített süteményeket a kollégák adomány ellenében vásárolhatták meg. Az így összegyűlt pénzt a pécsi Éltes Egymi autista csoportjának ajánlották fel. Elsősorban azért fejlesztő eszközökre fogjuk fordítani a gyerekeknek, azért az autizmus ellátása egy nagyon eszközigényes feladat, mert napi szinten kell vizuális segítségeket gyártsunk a gyerekeknek, napi rendi kártyákat, kommunikációs könyveket, és erre azért elég komoly pénzösszeget fordít az alapítvány, az autisztikus gyermekekért Baranyában alapítvány, és ezt fogja most támogatni ez az összeg. A fennmaradó összegből olyan készségfejlesztő játékokat vásárolnak még, melyeket az egyéni oktatás során tudnak használni a pedagógusok és a gyerekek. A hagyományőrzés, az értékek bemutatása és a közösség építése a célja a Karádi Hímzőkör adventi akciójának. A hamarosan 10 éves fennállását ünneplő közösség tagjai minden nap más és más hímzett párnát, terítőt mutattak be közösségi oldalukon követőiknek és az érdeklődőknek. Az alapokat tudtam csak, amikor ide kerültem, leveletjukat hímezni, és ezt a szárhúzást is, amit most csinálok, ezt hívják mesterke gyenge, itt ez a szél megoldásnál használjuk, hogy így behajtjuk, és akkor pontosan így lesz a széle. Nagy Ferencné már a kezdetektől tagja a hímzőkörnek. Mint mondja, az elején csak a legegyszerűbb mintákat tudta elkészíteni, az eltelt csak nem egy évtized alatt azonban megszámlálhatatlanul sok karádi mintát hímzett, amelyeknek egy részét szakmai zsűri is ellenőrizte. Ott közel 60 darabot vartam, és csak 35-öt fogadott el a zsűri, tehát az nem volt egyszerű. De olyan 80 munkát készítettem, mert közben vartam terítőt, vartam inget, tehát mindig még valami volt a zsűrizésen kívül, amit meg kellett csinálni. A hímzőkör tagjai advent idejére a saját maguk által készített legszebb darabokat fotózták le és töltötték fel közösségi oldalukra az ünnepvárás jegyében. Ezek csak nálunk ebben a faluban található motivumok. Eredetileg az férfi ingeken jelentek meg ezek a motivumok. A fiatal lányok a kedvesüknek hímezték ezeket az ingeket jegyajándéknak, ezért, ahogy mi mondjuk, szívüket, lelküket belevarták. Az 1920-as évektől kezdődően aztán a motívumok megjelentek a különböző lakástextíliákon is. Ez nagyon jó lehetőség volt az akkori gazdasági világválság idején, hogy az asszonyok otthon hímezhettek és kiegészíthették egy kicsikét a jövedelmet ezzel, és természetesen azzal is, hogy ennek a hírét, nevét vitték a világba. A Gyöngyös Bokrita mozgalom a 30-as években szintén egy új lendületet adott nem csak a néptáncnak, hanem a népi hímzésnek is, és a mi karádi Gyöngyös Bokritásaink, akik a Európa számos országába eljutottak, mindig vitték magukkal a karádi hímzéseket. Tehát így rövid idő alatt egy nagyon szép utat futott be akkor a karádi hímzés. Az, hogy ezek a népi motivumok ne vesszenek a feledés homályába, mindig is fontos volt a településen élőknek. A tökmag alakú apró levelek és lyukak és különböző széldíszítések teszik jellegzetessé a karádi hímzéseket. A motivumok pedig nagyon változatosak. A hímzőkörnek köszönhetően pedig egyre többen ismerhetik meg a jellegzetes mintákat. A községben mára mindenki elismeri a hímzőkör munkáját és közösségépítő szerepüket. A karádi hímzőkör munkáit nem csak a közösségi oldalukon, de személyesen is megcsodálhatják az érdeklődők. Az asszonyok minden héten kedden találkoznak a művelődési házban, de előzetes telefonos bejelentkezésnél csoportokat is fogadnak, és bemutatják méltán híres munkáikat.
Több millió forint értékben pályázat útján nyertek védő, illetve tűzoltó technikai eszközöket a Baranya megyében működő önkéntes tűzoltó és mentő egyesületek. A szervezetek képviselői a katasztrófavédelmi igazgatóságon vehették át a nekik megítélt eszközöket. Sisakok, fejszék, ruházat és még számos más eszköz sorakozik ezeken az asztalokon. A Baranya megyei Katasztrófavédelmi Igazgatóság ugyanis a régióban működő önkéntes szervezeteket támogatja. Az előző évekhez hasonlóan most is pályázat útján jelezhették a tűzoltó és mentőszervezetek, mire lenne szükségük a további működéshez. Pénzbeli és természetbeni támogatásban is részesülnek. Jelenleg a természetbeni támogatást, a tűzoltó technikai és műszaki mentési eszközöket vehetik át a kollégák, ha lehet ezt mondani, hiszen ők is ugyanannyira fontosak, mint a hivatásos tűzoltók. Egy-egy kár esetnél sokszor nélkülözhetetlen a segítségük. Gondoljunk csak a tavalyi sejjei jégverésre, vagy nem is olyan régen a meccseki tűzesetre. Itt is százával képviselték magukat az önkéntes tűzoltók. Nélkülük nem lehetett volna ilyen gyorsan megfékezni például a tüzet, és megvédeni az embereket. Az egyesületek a megítélt védő, illetve tűzoltó technikai eszközöket, valamint az egyéb tűzoltási, mentési tevékenységhez kapcsolódó használati tárgyakat több millió forint értékben nyerték el. Az eseményen elhangzott, hogy a hivatásosok továbbra is számítanak az önkéntesek munkájára, hiszen sok esetben nyújtanak nagy segítséget. A lakosság élet és vagyonbiztonságának védelme mindannyiuk számára fontos. Egykori válogatottak, NB1-es és NB2-es játékosok játszottak hétvégén a második Ginger Hungária PMSC öregfiúk teremtornán. A torna döntője előtt pedig igazi labdarúgó ikonok mutatták meg tudásukat. Az Újpest válogatott ugyanis a PMSC legendák ellen lépett pályára a Lauber Dezső sportcsarnokban. Megérkezett az Újpest válogatott a Lauber Dezső városi sportcsarnokba. Az egykori kiváló labdarúgók a PMSC legendákkal játszottak gálamérkőzést a hétvégi öregfiúk terem torna döntője előtt. Megvan őszintén, nagyon jó barátságban vagyunk idézőjebb a pécsi öregfiúkkal, mert rengeteg közös játékosunk is van, most is lesz átjátszás, a Turaj átjátszik nálunk, utána Tomka Jani, tehát ebből a szempontból a mészék nagyon jól összeadták ezt az egészet, úgyhogy nekünk is kell majd idézőjebb szerintem csinálnunk egy ilyet, hogyha nálunk is minden összeáll Újpesten, és akkor szerintem nekünk is lesz egy ilyen. A 2019-ben alakult PMSC öregfiúk egyesületbe a belépés feltétele minimum egy NB1-es vagy NB2-es mérkőzés a Pécsi Dózsa, a PMSC vagy a PMFC színeiben. Az egyesület gálamérkőzéseket és jótékonysági akciókat szervez, és díjazza az utánpótláskorú játékosokat. Hétvégén második alkalommal rendezték meg a Ginger Hungária PMSC öregfiúk teremlabdarúgó tornát. 40-50 év közöttiek játszottak tehát a tornán, és ugye ezen a gálamérkőzésen játszanak azok, akik 50-en túl vannak már, úgymond, és hát ezek közül a játékosok közül, aki elérhető volt, az mindig lesz ma. Tomka János az első félidőben piros-feketében, a másodikban lila-fehérben lépett pályára a gála meccsen. Úgy néz ki, hogy a második félidőben játszom az Újpestbe is, mert kevesen érkeztek betegség és más okokból kifolyólag. Ami fontos, ezt sokszor elmondtam, hogy én Újpesten lettem igazi első osztály játékos, szóval szeretek ott is játszani nagyon. Megyeri Károly, aki tagja volt az 1985-86-os idényben bajnoki ezüstérmet és az 1990-ben Magyar Kupa győzelmet szerző PMSC-nek, jelenleg a Mohácsi Körzetközpont vezetőjeként az utánpótlásban dolgozik. Én bízom benne, hogy egy jó mérkőzés lesz, mindenki jól fogja magát érezni, sérülésmentes. Örülünk, hogy eljöttek az Újpestre, bár egy kicsit fokiasak, de én azt gondolom, hogy vannak itt nagy nevek, úgyhogy biztos egy jó mérkőzés lesz. A gála meccset 1-0-ra az újpestiek nyerték. Ezután következett a teremtorna döntő mérkőzése. A kiélezett küzdelemben az orvos válogatott 2-1-re legyőzte a PMSC csapatát, megnyerve ezzel a második Ginger Hungária PMSC öregfiúk teremtornát. Végül mutatjuk újra röviden Tolna megye legfontosabb híreit. Légimentő bázist adtak át Szekszárdon. Mintegy 30 ezer fővel nőtt a 15 percen belül elérhető lakosság száma. Igazgatási szünet, korlátozottan lesznek elérhetőek a polgármesteri hivatal munkatársai. Lézerlövész verseny Szekszárdon. Két iskola versenyzői mérték összetudásukat. Karöltve karácsonykor is.
10 családnak adományoztak nagyértékű élelmiszercsomagot a csoport tagjai. Szerdán folytatódik az enyhülés. Reggel a Dunántúl fölé vastagodó felhőzet sodródik, még a középső és keleti térségben párás, ködfoltos, szűrt, napsütéses idő lesz eleinte még a jellemző. Napközben nyugatról kelet felé terjeszkedik a vastagabb felhőzet. A déli órákra a középső, majd délután a keleti országrész fölött is beborul az ég. Késő délután este nyugaton már lehet szitáló eső is. Általában gyenge délkeleti légmozgás mellett a déli országrészben érezhetően megenyhül az idő. Friss hírekkel legközelebb szerdán este jelentkezünk. Addig is kövessék műsorainkat, illetve keressenek minket a Facebookon, ahol naponta friss hírekkel, érdekességekkel várjuk Önöket. Ha látnak valamit, ami Önök szerint figyelemre méltó, akkor azt osszák meg velünk, hogy másoknak is megmutathassuk. Mára köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!